A lángoshoz mindenkinek van valami általában romantikus gyermekkori élménye, hogy először ettek lángost a strandon vagy a nagyszülőkkel. A lángossal való kapcsolatom egészen a tinédzser koromig nyúlik vissza, ugyanis nyarant a Balatonparton, ilyen szabadstrandon sütöttem lángost, ilyen klasszikus régi bódéba, ott szerettem bele ebbe a pörgésbe, vendéglátásba, és azt tetszett meg, hogy a vendégek nagyon várták egész évben, hogy mikor lesz újra nyár, mikor lehet újra lángos tenni, és majd szétszedtek minket egy jó lángosért, és mindezt fiatalon így megismerkedni a munkával, hogy amit csinálunk, az ilyen örömet, mosolygást az emberek arcára, igazából ez fogott meg engem. A magyarok számára ez egy közkedvelt étel a lángos, van egy története, általában a sima lángostól indult, és a 80-as évektől talán akkor tudták fölturbozni tejföllel és sajttal. Az már egy egzotikumnak számított, tehát hogy az volt a csúcs. Mivel nálunk sok nemzet megfordul, szokták említeni a vendégeink, hogy az ő országukban is vannak hasonló lángosok. Az olaszoknál kifejezetten a pizza fritta névre hallgat. Az afrikai országokban egy ilyen lepényszerű lángost kell elképzelni, amit kövön sütnek meg. Ők mondták, illetve a spanyoloknál, ami édes verzióban van, ez a churros, ami nagyon-nagyon hasonlít a lángosunkra. Összes 24 éves voltam, amikor én ebbe belevágtam a nagybátyámmal, akkor ketten voltunk, és egy 10x négyzetméteres kis üzletet vettünk ki a jelenlegi üzlettel szemben, és mindent kockára tettünk akkor, hogy ez most vagy bejön, vagy nem alapon. Igazából bejött. Úgyhogy sokat gondolkoztam azon, hogy önállóan szeretnék belefogni valamibe. Mindig ilyen vállalkozó szellem ott volt bennem, valószínű. Igazából azt vettem észre, hogy évközben Pesten nincs épkézláb lángosos. Úgy gondoltam, hogy ide Pestre is kell varázsolni egy olyan kis lángosost, ami ugyanezt a hatást el lehet érni, hogy az emberek örömmel fognak odajönni lángosozni. Szerintem ez egy hiánycikk. Sokan le akartak erről beszélni, hogy hát nem véletlenül nincs lángosos, főleg itt a belvárosban, úgyhogy nehogy már te kezd el, meg ilyen hasonló próbálkozók voltak, de én nem hagytam magam, én hittem ebbe, hogy ezt jól csináljuk, és ugyanúgy odafigyelünk a mai idegen szóval, vendégélményre, akkor fog ez működni. Nálunk jelenleg több mint 20 féle lángos van a palettán, ezek között a legnépszerűbbek természetesen a klasszikus sajtos tejfölös, de az újvonalas lángosok már kezdik kinőni magukat, így a magyaros, a bitankusos, ennek van egy érdekes története, ennek a régi neve atomtámadás volt, a kisüzletben egy elég illuminált állapotban lévő vendég kezdeményezésére, hogy ő szeretne kérni egy ilyen atomtámadás lángost, ami van minden, és akkor ebből alakult ez ki. Illetve most már az ételintolerancia egyre gyakrabban jelen van az életünkben, így ezért mi is reagáltunk erre. Kifejlesztettük a saját gluténmentes lángosunkat, amire nagyon büszkék vagyunk. Ez végeredményképpen a Covid-nak a hozománja, hogy ott volt időnk kísérletezni a különböző receptúra alapján, mire eljutottunk a végleges termékhez. Így a továbbiakban a laktózmentes, illetve vegán termékekkel raktuk hozzá, hogy mindenki számára elérhetővé tegyük újból a lángosozást. Az étlapunkon szereplő összeállítások közül semmit nem tudunk levenni az étlapról, mindegyiket nagyon szeretjük, és hogyha valamelyiket esetleg levennénk, akkor konkrétan lázadást törnek ki belőle. Volt már erre példa, hogy nyár folyamán egy kicsit könnyebbíteni szerettük volna a hátsó pályásokat, így levettük a bolonyai ragús lángost, illetve a mexikóit, de egy hét múlva már nagyon hiányolták a vendégeink, hogy hova tűntek ezek a lángosok. Évről évre egyre nagyobb népszerűségnek örvendett a kis üzlet, és szép lassan kinőttük ezt a picike üzletünket, csak sajnos jött a nem várt kihívás, a Covid járvány, de nagy szerencsénkre szemben rátaláltunk egy sokkal nagyobb beülős üzletre, amit sikerült kibérelnünk. Töretlen sikerrel tudtuk folytatni tovább a tevékenységünket, még a vírus alatt is egész szépen tudtunk működni.
A magyarok általában ők konzervatívabbak, ők azt mondják, hogy a lángos az csak sajttejföl, sőt van akinek csak a fokhagymás. A külföldiek sokkal nyitottabbak, ők igyekeznek kipróbálni minden kombinációba, és igazából ők tették népszerűbbé az érdekesebb kombinációkat. Ami nálunk nagyon érdekes, hogy a vendégek köre az teljesen szerteágazó, diákok és a nyugdíjasok körében is, a kétkezi munkások örömmel dobnak be egy nagy sajtos tejfölös lángost ebédszünetbe, de az irodai dolgozók is, taxisofőrök, buli turisták, szexmunkásoktól kezdve mindenki volt nálunk, és visszatérő vendég. A turisták, ők pedig nagyon értékelik, hogy egy helyi ételt ki tudnak próbálni, és minden előítélet nélkül igazából nekik nagyon bejön. Általában azt szoktuk látni. Egy kicsit megijednek attól, hogy olajban sül, de az eredménytől igazából odáig vannak, és nagyon gyakori, hogyha jön valaki egy hétre, akkor igazából 4-5 napig mindig megeszik egy lángost, és azt mondja, hogy próbálta több éttermet is, de ez a biztos pont, hogy egy kiadós városnézés után egy lángos azért helyre billenti őket, meg egy keményebb éjszakai buli után. Jövőbeni terveink többek közt a jelenlegi üzletünk további bővítése. Tervben van az alattunk lévő pinceszinttel egybenyitni, további vendégtérrel, még igényesebbé tenni, akár több vendéget tudjunk befogadni. Továbbra is évről évre növekszik a vendégszám, ennek próbálunk eleget tenni, akár újabb üzlet nyitásával. A lényeg, hogy megtartsuk a régi arculatot, hangulatot, ebből semmiképp nem szeretnénk veszíteni.